Sárréti Chili Farm és a Chili vonat, vagyis én, összeültünk egy éjszakai titkos kupaktanácsra. Na jó, lehet, hogy nem volt annyira éjszaka, és talán nem volt annyira titkos sem, de most nem ez a lényeg, hanem hogy ebből született meg a Csokobomb! Hogy a nevéből is sejteni lehet, ez egy csípős csoki. Tökéletes választás karácsonyi ajándéknak, avagy szilveszteri buliba, bekuckózós téli estékre, vagyis bármilyen alkalomra, bármikor. Fontos, hogy ez az étcsoki tényleg csípős. Carolina Reaper por van benne, ráadásul 13,9 milliós kivonat is. Na jó, abból nem sok, de bőven elég ahhoz, hogy azért oda csapjon. Nyilván, ha teflon szájú vagy, akkor ez neked csak tökéletes nasi lesz. Ellenben, ha nem, kiváló arra, hogy növeld a tolerancia szintedet, vagy ha úgy tetszik, akár challenge-nek is. Mindemellett kiválóan finom, kávéban, forró csokiban, de még teában is. Megtaláljátok a Sárréti Chili Farmnak a weboldalán, és előre is jó étvágyat kívánok hozzá mindenkinek. De ha te már egyébként kóstoltad, kérlek írd meg kommentbe, hogy neked hogy ízlett. És még egy fontos megjegyzés. Prankelésre egyáltalán nem ajánlom.